Szondi két apródja, Arany János után szabadon. Halványan porzik még régei nekromvára, lélek egy árva sincs itt bizonyára. Két legény ballag az úton emelre, úgy tartják egy csata, nem lehet még veszve. Zöld el a hegytető tarkák a rétek, víz sincs épp most náluk, nemhogy bármi étek. Ketten az útfélen, komor arccal mennek, mögöttük Ali úr szolgái figyelnek. Láncra várva cammog a két ifjú legény. Szemeikben most arra nem lakozik remény. A tekintetük bánatos mindig múltba pillant, épp rájuk csaptak széjjel, mikor egy emlék bevillant. De nem ám bármi örömteli, boldog, fájó harcok emléke életeket oltott. Ágyú dübörgés, csattogó kardok, fejszék szabják hatalmas harcok. Ez volt mindaz, mi mély sebet hagyott, s Szondi nélkül bennünk a vér is megfagyott. A jelen ismét fájtarvedett itt, majd Ali úr azt mondta, valakit ma megveretik. A két apród összenézett, fájt nekik a tudat, de mégis azt mondják, a kutya nem harap, ha ugat. Egy pillanat alatt a tömeg eloszlott, s az érzelem mindenkit rögtön elontott. A legények ott egyből három lépést tettek, a vesztőfa felé sietve mentek. Hamar a kötelet, mondta az egyik, fáj nekünk az élet, szólt közben a másik. Kötél helyett jobbat mondok, ráncsatok kardot, hisz nem okozhat gondot. A két ifjú az áldásztúsa után hősi halált haltak, megfizették duplán. Ali pasa ünnepelt, bort és vizet ivott, festőt, dalnokot és nemeseket hívott. Halványan porzik még régen nekromvára, lélek egy árva sincs itt bizonyára. Két legény ballag az úton emelre, de már nem sírba, amelybe mennek.